olykor kis erőfeszítés árán is nagy eredményeket érhetünk el. Az új Wago Base szériájú tápegységei kedvező áruk ellenére számos alkalmazás esetén nyújtanak megbízható, stabil tápellátást. A méltán elismert Wago push-in csatlakozási technológia egyszerű, előső oldali vezetékbekötést tesz lehetővé. A 20 amperes változat mindössze 56 mm szélességével jelentős beépítési helyet takarít meg a vezérlőszekrényben. Mindemellett szélsőséges működési hőmérsékleti tartományban -30 és +70 Celsius fok között is biztosítja a szükséges tápellátást. Így a tápegység alacsonyabb energiaveszteséget és magasabb teljesítményt kínál 1 millió órányi működési idővel. Wago tápegység Base széria. Egyszerű, hatékony, megbízható.